Esélyórát tartottak a Bugált Pál egészségügyi és környezetvédelmi szakközépiskolában. Az órákat fogyatékossággal élő emberek tartják, akik a saját életükön keresztül megszerzett tapasztalataikkal is fejlesztik a diákok szemléletét a fogyatékkal élők mindennapjainak megértéséhez, megismeréséhez. Több tanteremben ismerkedhettek a fiatalok a mozgás, a látás, a hallás és az értelmi sérültek világával. Harmadik éve szerveznek esélyórát az iskolában, meséli a szervező egészségügyi szaktanár Szemetiné Nánási Gabriella. Ez egy jó alkalom arra, hogy gyakoroljanak egy picit, illetve megfigyeljék azt, hogy hogyan élnek a fogyatékos emberek, hogyan lehet velük kapcsolatot teremteni, és az egészségügyben, ahol majd ők dolgozni fognak, milyen módon tudnak kommunikálni velük. Az érdekes előadások mellett gyakorlati példák is színesítik a programot. Ezek során többek között arra is fény derül, miért fontos, hogy egy hallássérülttel vele szemben állva kommunikáljunk, mit jelent az érintés a látássérültek számára, illetve hogy kerekesszékkel milyen a világ és hogyan tehetjük azt könnyebbé a gyakorlati életben. Abban bízunk, hogy azért ez megjelenik a hétköznapokban. Csak egy példa, kevesebben állnak be a mozgássérült parkolókban, hiszen itt az életben látják azt, hogy tényleg szükségünk van rá. Nem csak beszélünk róla, nem csak fel van festve az ikon, hanem valóban van olyan, akinek erre szüksége van. Tehát gyakorlati szempontból látom hasznát az egésznek. Ezeket az órákat fogyatékossággal élő emberek tartják, akik a saját életükön keresztül megszerzett tapasztalatokat adják át a diákoknak minden alkalommal. A tanulók többsége felnőtt ápolónak készül, így a programsorozat a tananyagot is jól kiegészíti. Azért tartom ezt fontosnak, mert ugye később megyünk a kórházba gyakorlatra, és tudjuk, hogy mivel fogunk szembesülni, ha esetleg ilyen emberekkel kerülünk kapcsolatba. Ezek a speciálisan megszervezett toleranciaépítő foglalkozások játékos formában hívják fel a figyelmet az akadálymentesítés ügyének jelentőségére.